Kedves, hogy beültek! Tisztelt hallgatóság! A mai napon, 2008. május 14-én, 1 órakor fájdalmas búcsút veszünk hűséges barátunktól, a Csirkétől. Emlékszem a napra, mikor a Carrefourban sétálva megpillantottunk. Teremtett számunkra a változást. Előtte csak szalámi volt és bagett, ja és sajt. De te új szint vittél életünkbe. Velünk voltál jóban, rosszban, hidegben, hóesésben, tűző napon, a vizsgák alatt, a bulik idején, szóval életünk minden percét végigkísérted. Könnyes most ez a búcsú, ugyanis elhagyjuk Párizst, de te mindig velünk leszel, és emlékszünk majd rád, és a rajtad mászkáló döglegyekre. Kedves köret, te penészes dög, te is takarodj. És most felkérem Bélát, hogy a halotti beszéddel búcsúzzon. Látjátok, feleim, szemetekkel mik vagyunk. Bizafor és hamu vagyunk. Mennyi balaszban teremté eleve Úr mi ősünket, Ádámot, és adta vala neki paradicsomot hazánkvá. És minden paradicsomban való gyümölcsöktől mondta neki élnie. Csupán tiltá őt egy fa gyümölcsétől, de mondá neki, miért ne ennék. Bizony, aki napon endel azon gyümölcsből, halálnak halálával hal. Hallá holtat teremtő Istentől, de feledé. Engede ördög intenének, és evék azon tiltott gyümölcsből, és azon gyümölcsben talált evék. Köszönjük, Béla! István testvér, teszesd őket az enyészetbe. Köszönjük!